igazgat. Barna Bigós. Kamerázunk. Most kamerázok. Szóval igen. Sorry, nagy. No. Mutassuk egy dongót. Kedves osztálytársaim, bemutatom nektek dongót. Takarodjatok innen. Dongón nincs semmi baj. De legyünk be haza. Dongó egy kis... Pillancs bele. Most bemutattuk dongót. Most mutassuk be Cigis Rékát. Ott a Cigis Réka. Ki a Cigis Réka? Jó, nem. Most bemutatjuk itt. Csicska Jancsit. Jancsi valami átmondó fejet. Szóval erről híres ezekre a fejekről. Ott a két hely, az állandóan pletyka és nem kap érte semmit. Barbie. Jó. Danit, akivel csongorra szétpiszkáltunk Magyarországon, és a toll végétől már fél, és azt mondta, hogy azt streptils cukorgát, így csak ne bántjuk. Vicces volt. Most jön Billy meg Csabi. Csabinak nem volt gyerekszobája, és emiatt ilyen, de jó fej srác. Ott van Sanyi, aki kulák. Ott van Tibi, aki azt mondja, jó fotizik. Ott van hátul Csilla. Gyere Csilla! Jaj, ne fotogjál már, csak egy videó. Ja, Zolina, akinek óra végére esik le a mik. Bigós, aki a telefon. Peti, aki jó rajzol és...